Visszafogadna a férjét? Jó, szeretik egymást? Igen, én szeretem őt. Akkor miért hétigényére? Szeretem. Ön szereti a feleségét? Szeretem. Felrúgni? Hát... Jó. De meg a gyerekeket. Akkor mondja meg neki. Meg a gyerekeket. Nem a... Most szeretnek. Tiszta szívemből. Tessék. Tiszta szívemből mondom. Hogy kell szeretni? Annyi év után, Josi barátok. Mit üzen annak a kislánynak? A sógornője és a sógorának a kislányának mit üzen? Imádom a gyerekeket. Tudnak megbocsájtani egymásnak? Hát most már tudunk, mert most már kimondta magát a nyilvánosság előtt, a világ előtt. Hogy megcsalt engem. Akkor legyünk most őszintén. Igen? Ön ez alatt a 12-13 év alatt soha nem csalta meg a feleségét? De, megcsaltam kétszer. Anyádot! Gyerekekkel. Azt link, majdnem megosztottam a te videódnak a linkjét, ahelyett, hogy az én streamemet osztottam volna meg. Ups. Ügyes vagyok. Ez kurva jó az a videó, Feri. Neked kell még több videót csinálnod. De úgyse fogsz, ez lesz az egyedüli videód, amit valaha készítesz. Ja, mindig a régi címet írja ki természetesen. Ja, oké, mégse. Nézzük tovább. Nem néztem végig. Hogy mit? Kétszer. Anyádot! Gyerekek. mondjuk ki ezeket a dolgokat, nem szabad félreérteni, hogy most mindenki mondja ki, hogy ki hol hibázott, milyen rosszat csinált, miért nincsen jegygyűrű? Jóska bátyám. Úristen.
Ah. Jaj, Így van? ez kegyetlen, nem létezik. Nem számítottam. Állandóan csúnyád. Hogy csak bosszantani akarta magát. Húzgát kis. Nem igaz. De akkor velem mondja meg nekem azt, akkor én velem testőleg miért nem foglalkozom? Az egy másik dolog, várjon. Tehát ön elfogadja azt, hogy a Vendelnek áll a gyerekek miért hogy azért mondta állandóan azt, hogy jó, az én gyerekem, de maga állandóan csúnyád. Hogy csak bosszantani akarta magát. Húzgát kislány. Az erdőben igen, húzott állandóan, hogy festéket teszlek, még minden. Bajok vannak. Így van, így van. Így van? Így. Ezt a házasságot rendbe akarják-e tenni, vagy nem? Nem. Nem. Miért nem? Akkor de. Jaj, Feri, az Isten bassza meg, ez kurva jó a videó. Jaj. Vissza akarja? Világos. Hogy szeretek. A gyerekeket. Sex. Jaj. Na, akkor. Na, most töltem épp a Murdered Soul Suspectet. Még egy 1000 év mire lejön. Ami 29 percet jelent, de még talán idén lejön. Ja, még idén le fog jönni. Mindegy, addig is játszok akkor a Noire-ral. Ugye elveszett a felvétel, amit csináltunk, úgyhogy... Noire. Au. Megkönnyeztem rendesen. Au. Szángos. Nem létezett Isten. Jaj, basszeg. Nagyon hülye vagy.
Nem számítottam rá, na. Váratlanul ért. Na és akkor előjöttem rá, hogyha itt a... Már csak lehet, hogy már mentés is megvan. Fú, melyik volt az közlekedési? Igen, ez a legújabb, amit megcsináltunk. De... Ja... Muszáj leszek ezt választani. A korábbi küldetés. Tehát el kell kezdenem előről az előzőt. Ami szopás. Lehet ez van. Letöröltem egy csomó felvételt, mindenfélét, vagy 160 GB-ot. És annyira belelendültem, hogy végén elfelejtettem azokat kijelölni, hogy azt ne törölják ki, úgyhogy ez is ment a kukába. Persze, hogy nem a lomtárba, rakta, hanem a kibaszott. Azonnal letörölte a picsába, már visszaállítani se tudtam, mert felülíródott. Na. Milyen szarul megy, mi a fasz? Ami megy a háttérben, hogy mi a picsa ez. Ezt itt szerintem bezárom most. Azt sem tudom, hogy meddig volt meg a videó, lehet, hogy be kéne, hogy nyissam, hogy lássam. Ez nem hülyeség. Azt mondja, hogy... Hogy is volt ez? 4. rész, 04. Ez volt a legutóbbi. Na mindegy, az csak egy visszaemlékezés volt az katonai. És akkor ennek az addig volt meg, hogy megcsináltuk még az üldözést is, azt hiszem. Azt hiszem én azt. Igen. Kurva szar, mert kimaradt egy csomó cucc, ami tök vicces volt. Idegesítő, hogy letöröltem véletlenül a felvételt. Kurvára, mivel most ezt a szart kell itt csinálnom emiatt. Mindegy, benyitom ezt a szart, és akkor nézem, hogy mire mit válaszoltam, és az alapján fog megcsinálni, mert nem lusta leszek. Megnéztem mindenféle szart, és akkor itt lesz, hogy ez a nő, igen. Megkérdeztem tőle elsőnek, mindegy. Így fogok így váltogatni az ablakok között szerintem. Oké, először is a gyógyszeres állapotot kérdezem majd meg. Mi a faszer megy ilyen szarul? Miért tököm van ezzel? G B nem tudok olvasni. Úgyhogy leteszem. Mi ez? Putyi. Ez ilyen tépőzáros. Torn off. Where did you find them? They were stuffed in the young lady's handbag. I'll run a trace for semen when I get back to the lab. Ja, stream miatt megy szarul, ja. Annak ellenére, hogy másik gépről streamelek, de mindegy. Nem figyelem a chatet, ez felvételről megy. Ezt fel tudom fenni a fejemre, vagy valami? Mindegy. Ezt megnézzük. Steam-et írtál, de idáig is Steam-en keresztül futtattam a játékot, mivel Steam-en van meg a játék, te fasz. Olvasd el gyorsan, én nem fogom elolvasni. Didn't read all.
Úgy nyom. Gyerünk már. Találd már meg a kurva nyomot! Eddig olvasod még, te szar! A kurva nyomot. Ennyi adott még én is elolvastam volna, nem hogy én. Meddig olvasod még? Találd meg, hogy fogd már fel, ez egy nyom. Ez egy nyom, érted? Hallod? Igen? Nyom, nyom. Ez egy nyom. Mikor fogja már fel, hogy ez egy nyom? Oké, ezt elolvasta. Jött a következő rész, ugye? Vagy nem? Tudom, hogy nem. Hol olvass egyáltalán? Na végre elolvasta ezt a felső rész, oké, jött a következő. Olvasd el. Öreg anyádat. Anyádat. Igen. Fú, de kurva lassan olvasd, basszátok. Vagy hát jó, hát sok a szöveg, de hát na. Egy videójáték. Nem akarok ilyen sokáig húzni az időt. Ez biztos, hogy géppel írták. Nem hiszem, hogy valaki fogta, leírta ezt kézzel és aztán beszkennelték, vagy valami. Ezt, mert ugye megnézed, az a két M, például az M-mával rohadtul hasonlít egymásra. Szerintem ezt simán csak géppel írják ezeket. Na végre már, hogy bazd meg, hogy rájöttél, hogy egy nyom, hát öcsém, hogy ennyit ideig kell nézni. Én nem vagyok egy jó nyomozó, de bazd meg már tudtam előre, hogy ez egy kurva nyom lesz, de neked még... mindegy. Looks like they're lucky they weren't more badly injured. Igen. Nem, bazd meg, megnézni. Being relaxed tends to lessen the soft tissue damage. Na, hello. Drunk driver? Maybe not. How so? Részeg sofőr? Nem, hazudsz. Well, the head I found without a body piqued my interest. See what you think. Alas, poor Yorick. I knew him, Horatio. Ez azért idegesítő, mert hogy ezt már ugye láttam, és ezért idegesítő. És ezért rohadjon meg ez a tökfej. I think it's supposed to be a replica of an Indian shrunken head. It's some kind of curio or movie prop. See the casting marks? What's it made from? Plaster of Paris. Would be my first guess. So we can rule out the murder angle? No, you can rule that in. That thing was wedging the accelerator to the floor. Nincs elcsúszva a hang, ugye? One of these when the dead. Kép meg a hang nincsen elcsúszva, ugye? Nem szokott néha probléma lenni. Fasz. Jó, oké. Semmi érdekes akkor. Jó, oké. Tedd el, nem kell. Someone managed to tip their ride straight off a cliff. If the driver's in a fit state, we should ask. Gyere, menjünk ski, nem tudom, hogy hívnak. Hogy hívnak ski. Tökször, mert még vissza is vagyok ugyebár léptetve most, mert ugye ez még korábbi mentés, ahol még nem vagyok még gyilkossági. Úgyhogy a büdös kurva életben, de nem mindegy. Beszélni kell akkor ezzel a nőval, és akkor ő mondja meg, hogy mi a helyzet. Hello? Mrs. McAfee, we would like to ask you a few questions, if that's okay. Na, mi I volt? prefer to use my maid. Mi volt az első? We understand that you're still suffering from the effects of the accident, Mrs. McAfee. The officer says that you claim that you were drugged. Who did this to you?
That rat slipped us a Mickey Finn. It's no wonder I feel so dopey. I can't. Olyan PS1-es feje van ennek a nőnek. Meg Harry Potter ugye ott a 4-es fején. Melyiket mondtam? Tehát pont most mondta, hogy damn rat. És hogy nem tudom emlékezni rá. Melyiket mondtam? Igyekezzek már. Mi van eddig éneteddel, vagy mit? Ja, mindent, nem tudom. Én azt mondom neki, hogy... Nem dobtam egy deka frame-et sem most egész faszán megy a stream, úgyhogy minden faszát. Két elkedek ebben. It's a serious offense to withhold information from the police during a criminal investigation, madam. Jó, nincs késés, jó. Mondjuk YouTube-on az a jó, hogy akárhogy streameltek, és akkor nincsen olyan, hogy valaki nem tudja nézni, mert lehet kisebb felbontást választani, még ilyesmi. Nem úgy, mint Twitch-en. Ez így jobb is a irászkódás. Na, akkor ez kételkedés az első. What can you tell us about the passenger in your car? Jessica Hamilton. Poor Jessica. It's been a rough day for her. She's desperate to break into movies. What more can I say? June Ballard? Can you tell us what happened here? You're kind of cute for a cop. Maybe a bit on the serious side. What about me, June? I'm a big fan of Beast of... I don't like. Keep out of this. We understand that you're still suffering from the effects of the accident, Mrs. McAfee. The officer says that you claim that you were drugged. Who did this to you? That rat slipped us a Mickey Finn. It's no wonder I feel so dopey. I can't remember. It's a serious offense to withhold information from the police during a criminal investigation, madam. I told you to call me June. You're making me feel like an old lady. And don't bother your handsome head about this. My husband will settle the score with Mark Bishop. Várjál, nekem sokkal több van, mint ott, csak 2 volt. Várjál, hogy kell? Akkor ez mi volt? Ja, igen, ez a második, erre mit mondtam. Vagy mi volt ez? Vagy? Mit tudom mondani az autói utasáról? Oké. Eszik a nem arra kér ide. Elszakadt női oldalra, belőszök. Hogy hívják? Miss Hamilton's underwear were physically torn from her body. She wanted to go to a casting. I took her to a casting. Whatever happened after that is between her and Mark Bishop. Akkor ezt is eltaláltam. Azt a kurva, de jó vagyok. Beszarás. Oké, Mark Bishopról is van valami majd mindjárt. De, mi? Hello. Picsa bajod van. Most azért mert ott a Boston, menj már a francba. Jessica Hamilton. Poor Jessica. It's been a rough day for her. She's desperate to break into movies. What more can I say? Hazugság. I think you're lying, Mrs. McAfee. I think something happened to Jessica yesterday before the crash. I'm offended, sunshine. Do you have any proof? Még az lenne, hogy ráfogom, hogy hazudik, aztán visszavonom, aztán megint ráfogom, hogy hazudik. És akkor olyan mit szólna. Miss Hamilton's underwear were physically torn from her body.
She wanted to go to a casting. I took her to a casting. Something to do with this. He's a movie producer. Itt mondtam már Bishopról. As for his involvement, Tudna, hogy ilyesmi is. Igaz? It's not going to play that Nem jó. way, Mrs. Az nem jó. We'll take it from there. relax, detective. Igazat mondtam neki. Ez nem jó. Mark Bishop. Tehát akkor nem igaz. Következő majd. De van még egy, ezt még meg kéne néznem. És aztán az utolsó velünk van. We found a shrunken head that was used to tamper with your car. You see, I normally don't drive off cliff. Akkor itt olyan igazat mond. Mit mondtam? Mert szerintem rosszat mondtam. De hát... Nem mond igazat. De nem olyan fejet Kétségbe van. vág. Kétségbe van. Szerintem. Nem tudom, az én agyműködésem már rég nem elég ehhez. Szerintem kétségbe van nyomtam, de kell valami hazugságra, valami... Tudod, hogy nem mond igazat. Látom az arcán. Nem, mit nyomtam? Igaz! Hülye vagy?! Miért mondtál igazat, te gyökér? Hát látszik a fején. Mindegy, kétségbe fogom azt majd vonni. Oké. Na, akkor most már vágom. Akkor az lesz, hogy nem igaz. Várjál, hogy mi volt ez? Tehát akkor az utolsó nem igaz. Ez pedig... Erre is szerintem igazat mondtam, és ez se volt jó, ugye? Tudna, hogy ilyesmi is. És ez nem jó. Tehát akkor egyik se igaz. Utolsó kettő nem igaz. Relax, detective. You're not nearly as stupid. Nem van. Azt elcsesztem az utolsót. Oké, akkor nyomjuk. Most melyik volt egyébként? Whatever happened after that is between her and Mark. Oké, ezt jó. Próbáljunk egy kételkedést We found erre. a shrunken head that was used to tamper with your car. You see, I normally don't drive off cliffs. The last thing I remember is getting behind the wheel. It's obviously some kind of movie prop. You must know where it came from. In case you hadn't noticed, I am the talent. And the talent doesn't deal with props or sets or any of that kind of stuff. Why don't you ask Mark Bishop which prop house he uses? Aha, ez eddig jó. És akkor You meg mentioned a Mark Bishop. Ez se I igaz. think he might have had something to do with this. He is a movie producer. As for his involvement, you just leave it to me and my husband to worry about. Ez nem igaz. Nézzük, hogy mik vannak. Van egy Chevy, áthajtott a töltésen. Ez nem... Habár nem hiszem, hogy ez vezetett jármű és sofőrét átrak. Bedolgozták a kapitány. Alsó nemű, varrásnál elszakadt, női oldalra nem. Véranyától. Hát én nem tudom most. Hát te megpróbálok még itt egy kételkedést. Aztán meglátjuk. I want to know what happened between you two that made him want to commit a double murder. Bishop offered me a part in his picture. Then he withdrew it. Fact is, we had a deal. I pressed him on it. And this is where I end up. Yes! Ez Mrs. az. McCaffrey, 4-ből I think 4. it would be in everyone's best interest if you accompanied Epic. Tony Gonzalez back to the receiving hospital. I'm going to be okay. These guys can take me Epic. home after. My lawyer and I have talked to the news house. Mrs. McCaffrey, you are still under the influence of narcotics. Egy You're persze likely to semmit go nem into lehet shock ebből once elnyomni, the drugs tehát wear ez... off. Meg kell And nézni I mindent. thought you were a heel. It's nice of you to be concerned. Na I menjünk. think we're good here. Let's go see what we can shake out of the kid. Na most mondod, hogy jó voltam? Hát a kurva anyád akkor. Gyere ide. Gyere ide. Köcsög. Ezen át lehet ugrani? Officer, please tell me what's going on. Nem, majd egyébként fel is veszem. Aztán
Majd lehet, hogy úgy töltöm fel, hogy akkor megvágom egy részre, hogy értem. Na, itt mindegyiket elbasztam ennél a kis csajnál. Úgyhogy megpróbálom most jól megcsinálni, hát. Slow down! Ajaj, na jó lesz. Feri! Vigyázzat! Nem látok semmit. Vigyázzat! Már is itt vagyunk. Hello, Detective Phelps, here to interview a Jessica Hamilton. Jessica Hamilton. Oh yes, she's in the room Na, right behind you. most mármint most kierőszakolok belőle minden helyes választ. Feeling better since this morning, Jessica? Mert hogy ezt nagyon elkurtam, és semmire nem tudtam a helyes választ. Jesus, Cole! Oké, tehát akkor... Nothing happened yesterday. Kamu. Dolgozott áldozatok esetleg ez lehetne, nem tudom, hogy most tudom. Kétségbe van. Kétségbe van, akkor ez nem jó. Oké. Tehát akkor ez nem jó. Igen. És ugye... Itt ennyi van, hogy... Hát... Igazam sincs, erre mit lehetne mondani. Tehát, hogy nem kétségbe vonás és nem igazság a fején látszódik. Vagy igen? Lehet, hogy igaz lenne. Picsába. Azt mondja, hogy... Hát hívják ezt? Ez melyik ügy? Most már kíváncsi vagyok, bazd meg, hogy... June... Nem, ez nem az. Jessica valami. Jessica... Nem tudom már, hogy a picsába hívják. Jessica Interrogation. Y'all gonna like this one. Az anyát picsába szar. Hello, Jessica. My name is Cole Phelps. Miért van neki olyan jó culája, nekem meg nem? I'd like to talk to you about your accident, if that's okay. Okay. Can you tell me what you remember about the crash? It's all kind of fuzzy. I remember waking up here. Nothing happened yesterday. Nothing happened? Oh. Hazud. Hi. Tell the truth, Jessica. Why the big cover-up? I'm not lying to you. Simán ez kell az autót, vagy a másikat esetleg? Én arra gondolok, hogy mondjuk ezt... Ja nem. Szóval... Ja, hogy nyomokat azt újra fel lehet használni, ezt nem is tudtam bezzeg. Na mindegy. Kussuk! Mi van? Még elségeztünk még beszélni. Hello, Jessica. Akkor nyugodjál már le. Mi a baj? My name is Cole Phelps. I'm a policeman. I'd like to talk to you about your accident, if that's okay. DLC-sokat, hát akkor basszák meg a DLC-t. Okay. Na. Can you tell me what you remember about the crash? It's all kind of fuzzy. I remember waking up here. Nothing happened yesterday. Tell the truth, Jessica. Why the big cover-up? I'm not lying to you. Oh, no. We found your underwear in your
your handbag, Jessica. You need to tell us what happened. The doctor told me what happened. I didn't want that. I just wanted to be a star, to be in movies. I told Junie what happened, and she told me to toughen up. That was the price of stardom. Did she now, cold-hearted bitch? It's not Junie's fault. It's not my first time. I had a boyfriend back home, but my father found out about him. Even if you consented, Jessica, you're still underage. We need to get in touch with your parents, Jessica, to tell them what has happened. Oh, you don't need to worry them. They sent me along to stay Your with underwear Aunt June. and your handbag. They trust her to be in movies. Bitch. It's not Junie's fault. My father found out about him. To Jessica, you're still underage. We need to get in touch with your parents, Jessica, to tell them what has happened. Meg kell fogdosnunk a szüleiteket. Szüleidet. They sent me along to stay with Aunt June. They trust her to take care of me. Hazudsz. You're lying, Jessica. How are we És a gonna make this levél. right? Én a levelet hoznám elő. De szerintem azt is mondtam az én Please, videómban. detective, why would I lie to you? Ott az a levél. Yep. Because you're... Akkor ezt jól csináltam. Akkor mégiscsak volt, amit eltaláltam szerintem. You're lying, Jessica. How are we gonna make this right if you lie to us? Please, detective, why would I lie to you? Because you're a runaway, Jessica, and you don't have your parents' permission to be here. Now, do you want to tell me what really happened? I went with Junie to this strange place. It's difficult to remember. Run away, Someone Jessica. gave me a drink to calm my nerves. Strange, faint nerves. And I think I must How did you have meet passed Miss? out. Junie is the big. You know that. She's doing a new movie. Állandóan csak hazudik, hát mekkora egy picsa. What's the story with... How did you meet Mr. Bishop? Well, Junie is a big movie star. You probably know that. She's doing a new movie. What's the story with Bishop and Mrs. McCaffrey? Why does he want the two of you dead? That can't be true. Mr. Bishop seemed very happy today. I mean, yesterday. And that's why he wedged a shrunken head against the accelerator pedal and punted the two of you over an escarpment? I overheard Junie speaking to him on the phone a couple of times. Screaming, really. Bishop and Mrs. McCaffrey. She can be very hard sometimes. Please. It's scary. Like they seemed okay yesterday. Like they worked it out. Here's my card. Please. I know what happened to you, Jessica. Where exactly? I know what happened to you, Jessica. Please. Where exactly It's did scary. it take place? It's really difficult to think of anything. Scary. It's really difficult to think of Jessica, anything. I really need you to help me here. Most igazat mond. De ez az, hogy most honnan tudnám, hogy igazat mond, amikor állandóan félrenéz, de mondjuk... Na, tehát ez lehet akár ugye ijegység, vagy hazugság is, tehát... Jessica, honnan kellene tudnom, hogy most igazat mond. I remember the mermaid. Was the mermaid in the movie too? No, it was on the front of a building. We pulled up in front of the mermaid. Thank you, Jessica. You've been a big help. Here's my card. If you think of anything or you need some help, just get in touch, okay? Okay. I think it might be a good idea if you went back home till you felt better, Jessica. I couldn't do that, officer. What if I got the part and I wasn't there? It's the tale of this town, Cole. Lambs they're willingly to slaughter. Who the hell is that? Must be her lawyer. He certainly expedited her release. I don't like it, Cole. Why is she in such a hurry? We should follow her. Írtelen komoly zene. Szóval akkor mindenféleképpen meg kell csinálni az üldözést ezek szerint. Azt hittem, hogy ez akkor van, hogyha elcseszed. Hoppá! Ja. Nem kellett volna.
Ups. Elfeledkeztem róla, hogy üldözés. Ezt mondta is, hát, hogy rögtön bekapcsolta a szirénát egyszer üldözés közben. Na mindegy. I don't like it, Cole. Why is she in such a hurry? We should follow her. Kussoljál, Feri. There she goes. Come on. Miért szaggat ennyire? Mi baja van ennek? Az előbb még jó volt. De mi a fasz? Ballard is definitely up to something. Ajaj. Ez idegesít téged? She seems to have made a remarkably speedy recovery. Hit the brakes, Cole. Leave some room. Tűnés nélkül. Get in there and see what she's up to. Most tökéletes átszát fogok használni. Senki nem fog észrevenni. De miért megy ilyen ótvarul? Mi a fasz van ezzel? Értem. Mindegy. Szarom. No, I don't want him taught a lesson. You know what I want. Well, then make someone else do it. You still know people out here, don't you? Then make some calls. I'm going to be very clear about this. You get this done, or I'm... Wilson's Hotel. Mr. Mark Bishop, that son of a bitch, lives in apartment 803. Dun, dun, dun. Oh, no. Sure, I got the film. Tökéletes átszat. Itt fog maradni egész nap. Négy betű, nem fasz. Mi az? Fasz! Ja nem! Bazd meg! Hagyjuk, menjünk. Vacsereg. So what's the story? I'm guessing she didn't stop for light refreshments. She made a call. Sounds like Mark Bishop has a heap of trouble headed his way. I've got an address. Wilson's Hotel, apartment 803. Oh shit, you better step on it. If he's got any sense, he'll be as far away from home as possible. If he had any sense, he wouldn't have tried bumping off Guy McCaffrey's wife in the first place. Or he'd have done the job properly. McCaffrey will break a fella's legs just for looking at the problem. What did you make of the kid? You believe her story? I think she was doped out of her tiny mind and given the casting couch. That fucking bitch Ballard sold her out. So if Ballard was doing someone a favor, why did they try to kill her? All units in the vicinity in car 11K, 11 King, a 415 in progress at apartment 803, Wilson's Apartment Hotel, 1220 West 7th Street, Westlake Park. 11K code 3, all other units code 2. KGPL clear. Done it!
Vigyázzat! before someone gets hurt. Bazd. Vigyázz! Vigyázz! You know we've got a siren, Phelps. Hát nem mondani, szerintem mit csinálnak, tudjuk én. Soha beférek! Nem! Oh, majdnem. Hol futsz? Nem kell annyira sietni. You the cops? I tried to stop them. It's room 803, left out of the elevator. Sounds like we're about to make it a hat trick of hysterical female witnesses. Na, itt is vagyunk. Hello. Give it up! LAPD! Oh! Ezt nem is csináltam meg, mert... ja, gondolom azért, mert nem válaszoltam jól, vagy ilyesmi. Gyere, köcsög. Anyád! Azért, hogy kell, nem elfelejtettem, hogy kell védekezni. Bazd meg! Az épségom, meg mi nem tudom. Q betű, nyomd! Ez az. Oh, átfejeltem a testén. Oh yeah, ez szép volt. Gyere ide, köcsög! Gyere ide! Gyönyörűen néz ki. Na. De jók vagyunk, hallod, bazd meg. A múltkor már csak addig értem oda, mire ott volt az a csaj, és akkor őt kellett meginterjúolni. Nem lehetett így. Are you injured, Mrs. Bishop? I'm all right now. Those horrible, awful men. Perhaps you should sit down, ma'am. Yes. Forgive me, officers. I'm very flushed. I'll just sit down for a moment. That's perfectly normal, ma'am. Take a moment while we look around. Na. Na, most megint szétkenézzük a kurva apartmanban. Fárasztó, mert kurva sok cucc van itt, amit meg kell nézni. Circumstantial. Jó, kell nekem az a... mi is volt, amit meg kellett nézni? Testamentum. Ez nem létezik, ez a könyv. Doesn't appear to be connected. Azt mondja, hogy... ezt meg kellett nézni, ezt tudom. Presented to Mark. Jó, már nem akarom még egyszer megnézni. Gyűrű. De ez itt semmi hasznos nincs, már megnéztem ezt korábban, szerintem semmi hasznosat nem találtam. De vajon nem emlékszem, hogy miket találgattam. Ennyi nem. Itt van egy check, ez fontos. What do you have to do to earn $20,000? Na, ez elég szép pénz, hogy megkapnám szívesen. Not everything here is going to be relevant. Jó, oké, akkor tedd le, bazd meg, és ne nézd meg. Itt lesz valami... Mi volt ez? Pénz! Kell! Rakd el! This is going to help us. De engem is ezt segít. Mindegy. No good to me. Like the old movie set downtown. No. Nagyszerű. Great Wall of Babylon. A replica of a replica. Nem kell, ez csak gyufa. Meg fia, ragd már le. Menjen el.
konyhában azt hiszem semmi nem volt, jól emlékszek. Nem hiszem, hogy fontos egy fakanál, meg egy favilla. Meg egy falsz. Zongora? Lehet tudod játszani? Nem. Fénykép. Looks like we found our mermaid. Hát még azt az egy faszit se tudta egyedül leverni, úgyhogy tényleg nem csinál semmit tényleg. Ezek ilyes lenni. Király. Mi van még itt? Az meg. Semmi. Itt van a látvány. There's the set. Hollywood's own little piece of Babylon. Bamba Babylon. Oké, jó, menjünk. Mindent megnéztem. Jó, akkor jöhet az interview. Nem emlékszem, amit válaszoltam már megint, úgyhogy... So you're gonna leave a poor, helpless woman here on her own and at the will of unscrupulous men? Y'all gonna like this one. No. Why should I? Those men. I think they work for Guy McAfee. You know the name? No. Why should I? June Ballard is married to Guy McAfee. Have you heard of her? Have you heard of her? That slut. She's been badgering my husband for days. Mrs. McAfee alleges that your husband tried to kill her and her friend last night. I think you should tell us what you know. My husband's a movie producer. This has something to do with his new picture. He doesn't include me in his business. Szerintem hazudik. Olyan köcsög Ballard said. Doped, mert ez nincsen... nincsen... June Ballard said she had a deal to be in his new picture. Repeatedly told her no. Mark repeatedly told her had Joan Leslie lined up for the role. That's how he got the finance. June made all kinds of threats. She was very rude to me. You know June Ballard? We were both on the same picture a few years back. That's how I met my husband. Where can we find your husband, ma'am? He told me he would be on set. That's all I know. Itt szerintem igazat mond. Either we find him, or McAfee's people do, Mrs. Bishop. If you care for him, you should make sure that we find him first. I do care for valamelyiknél a fényképet is kihasználtam. But I don't really know where he'd go if he were in trouble. Hopgood might know. Hopgood might know. Okay. Why is your husband paying Lorna Hopgood $20,000? Lorna? Marlon's ex-wife? Are you sure? Are you sure? Nekem sokkal több kérdésem van ott, mi a fasz? Ja, mert lehet, hogy más, hogy csináltam valamit, nem tudom. Mindegy. Nem hiszem, hogy a csekket fogja, vagy ne basz, hogy a csekket. De ez olyan furcsa, hogy így eleve a csekk az maga, habár azt hiszem, hogy én ezt így csináltam alapból is. Lying, Mrs. Bishop, it's some kind of payoff. You know exactly what the money is for and who it's getting paid to. Do I? Would you like to prove that, detective? Hogyne, hogyne. Csekk. Itt ez. Csekk. Your husband looks like he's being blackmailed. They obviously have something on him if he's prepared to kill to cover it up. Why is the payment going to Hopgood and not McAfee? Lorna works at a check cashing place in Hollywood. Illegálisan töltik le a McAfee vírusírtót. De nem fizetnek neki. Ja, nekem csak 4 van, csak hosszú volt ez a szar, nem mindegy. Your husband was at a casting yesterday with a young girl? Not that I know of. He told me he was looking at locations. The picture's been cast. És itt kell azt hiszem a fényképet használni.
Ja nem, csak Daut. Oké. Akkor ezt elcsesztem, amikor azt használtam. Jessica remembered a mermaid. The mermaid on the front of the prop store. You better come clean with me. This is a sick town, detective. Elszört a nőn. Really want to know? Hát csak koszos. Truth is, Nem fűlik. my husband likes them young. And you think that's okay? I was 16 when I first met him. I thought he was a genius, a magician with film. I was 20 before I realized he was just a B-movie hack. But he's nothing compared to some of the monsters at these big studios. My guess is Ballard sacrificed her little friend. Happens to a lot of girls. Your husband is in trouble. It could go easier for him if you were more helpful, Mrs. Bishop. He's a big boy, detective, and so are you. This is Hollywood. There's always a deal to be done. Cső. A telefon tényleg. Ezt felejtettem el egyébként múltkor. Operator, give me dispatch. Putting you through now. Nem ismerem a sámokat, úgyhogy csak felveszem a telefont, és belebeszélek. Mert fogyatékos. How could I help, detective? Elveszett a I need a kalapom. location on a silver screen prop store. Kell a kalapom. Just a moment. Silver screen props, corner 3rd and Figueroa. Thank you. Bezzeg izészkinek nem esett le a kalapja, neki nem vehetem el az övét? Mondjuk az övé nem tetszik, úgyhogy nekem kell egy új kalap. Hol a kalapom? Itt a kalapom, itt a kalapom. Fel lehet venni? Ez az, fel lehet venni, mekkora játék. An aging movie star, a wannabe starlet, a movie producer's wife, finally rubbing shoulders with the almost rich and famous. And from the stories they've given us, clearly none of them can act. Futás! Meneküljünk! Ja, még ezzel feszülve beszélni kéne, nem? Vagy nem tudom. Hello? Hello? Vagy ja, nem, vele csak akkor utána, amikor... A crime has been committed. Jó van. Don't just stand there. Kus! Menjünk! Gyere, menjünk! Menjünk! Menni kell, menjünk, gyere! Oda, ide menjünk, ide menni kell. Gyere már! Gyere már! Jössz már! Jössz már! Gyere már! Izész ki, szállj már be! Te fogyatékos hulladék, szállj már be! Tu nyomoré! Beszállsz még ma? Hát... A kurva anyádat, hát... Sajnálom, már mert a szerencsétlen. Mrs. Bishop knows more than she's letting on. She doesn't seem to realize how much trouble her husband is in. The LAPD are the least of their worries right now. Yeah. You think she'd have gotten the hint after those hatchet men redecorated her apartment? Maybe she's just loyal. Or she's in on it. She didn't seem like your average kid broad with nothing between you. Or she might just be trying to buy enough time for Bishop to put a couple of oceans between him and the tech. Oh! Vigyázz! Mi a fasznak mentem neki? Nincs is itt semmi, minek mentem neki? Elmész a picsába, bazdmeg, hogy? Semmi nem volt ott. Mi a vicc? I wouldn't feel safe in a tank. Hallod, kussolja? Nem! Jaj! Hello, jöttem! Ah. Na, mind tetszik? Citromban raktál mi? Any ideas? Ötlet. This is the hospital town we've been hearing about. Hello. Phelps and Bukowski, Jöttünk. LAPD. We're investigating the attempted murder of June Ballard and Jessica Hamilton. Christ! I'm Marlon Hopgood. How can I help? You hold castings here? I hear about that.
De én nekem Cobra 11 inkább, mint ez. Úgyhogy én úgy vezetek, mint hogyha Cobra 11 lennék. Csak itt nincsen autópálya, úgyhogy nem autópálya rendőrök vagyunk, hanem rendőrök vagyunk. Engedj már előre, engedj, ez az utolérem! Külsejében nem tudtam megelőzni sajnos, úgyhogy... mindegy. Második helyzet leszek. Persze idéz ki, kurva rele van én maradva. Hogy hívják ezt a faszt? Steph? Mi ennek a neve? Hogy hívják ezt a faszit? Elfelejtettem már. Most mondta az előbb. Mindegy, mert megnézem később. Turn off the lights, Hopgood. Why would I want to do that? Humor. Hopgood? Hopgood, azt hiszem. One-way mirrors. There's a room on the other side. Huh. Well. Find a way into that peep den, Phelps. I'll stay here and keep our pervert coming. Igen, itt egy klotyó van, és itt is van. Hallod? Te honnan tudod? Hallod? Fú, már te itt dolgozol? Bazd meg, dugulj már el. Nem tudhatod. Ez nem kell, ezt már láttam. Gyógyszer. Arra emlékszek. Ezt hogy 3-szor megcsináltam. Nézd meg a kurva anyját. Doping a 15-year-old kid and abusing her in a screen test. What is wrong with these people? Ezeket nem kell megnézni, felesleges. Semmi. Erre nem lehet menni. És itt van a játék, talán egyetlen... Vagy nem, az előző ajtót is be lehetett törni, mert siettünk, de... Itt van még egy ajtó, amit be lehet törni. Komoly. Ezt nézd meg. Ezt. Igen. Az a lényeg, hogy nem én voltam. És onnantól már minden jó. Oké. Itt van ez is. Ezt is nézzük meg. Igen. Nézd ki. So what happened to the film of Hamilton's screen test? Hát bizony. Ja, ezt már megnézted, te szar. Nincs itt semmi más. I wonder if they saw this, how many budding starlets would still get on the bus to come to Hollywood. Bizony. Csak kiment az ajtón. Ja, meg még itt volt ez a fej. Ami pont olyan, mint amit találtunk. So this is where you sprang from. Bizony. Na, és akkor ennyi. Mehetünk beszélni a faszival. Azt hiszem. Vagy mi ez? Nem, ott láttam valami újságot, de azt nem lehet megnézni, gondolom. Ja, de? Ezt nem is láttam még. Ez is egy nyom. Listen, I have to call you back. I got some business here. Sit down, Courtney. This is Mickey. Mickey, this is Courtney Sheldon. Mickey again. What would you like to drink? Scotch. Straight out. I hear you're back at school learning to be a doctor, kid. Yes. That's right, Mr. Cohen. You want to be a doctor and a dope peddler. Interesting combination, huh? Do we have a problem, Mr. Cohen? We might have, yeah. Selling your dope to my boy Lenny looked like a good move, but Lenny has been supplying, wholesale, so to speak. The Bindle boys in this town aren't used to the juice without a little of the middleman taking its cut. Lenny promised that. And Lenny works for you. What can I say about Lenny? Let me think. Igen, érdekes újságcikk volt, biztos tetszett neki. And he's lazy, and he's Nyomokból greedy. ítélve. He's my wife's brother.
Belenyúlok majd ujjal, meg ezért megnyalogattatom vele. Igen, ez ektoplazma. Well, kid, the only way we're going to be able to make this work is to do some repackaging. We need to get the dope out of those dinky little cardboard boxes. Surrettes. Yeah, surrettes. Right. Put into a big vat to be watered down. I won't bore you with the chemistry, but it Ah! doesn't work that way. Itt az a német mondat, amit írtak. Okay. Random német mondat. I'll offer you 50 grand. Jaj, gyönyörű. Ez benne is volt a readme-ben, hogy ezek a német mondatok mit jelentenek, mert nem tudták lefordítani valamiért. Sheldon kid? I think I want him dead. Ha még egyszer Y-nal írod azt, hogy Feri, én azonnal bannollak, úgyhogy ezt úgy csinál. Ugye nem nézem most meg még egyszer, ne nézd meg, menjél ki. Ne! Menj már! Mi? Ne nézd meg! Még egyszer. Bazd meg! A kurva életbe! Ez de is szar. Mindegy, legalább megnézhetjük még egyszer akkor németről ezt a mondatot. Mickey, this is Courtney Sheldon. What would you like to drink? Scotch. Straight up. I hear you're back at school learning to be a doctor, kid. Yes. That's right, Mr. Cohen. You want to be a doctor and a dope peddler. Interesting combination, huh? Do we have a problem, Mr. Cohen? We might have, yeah. Selling your dope to my boy Lenny looked like a good move, but Lenny has been supplying, wholesale, so to speak. The Bindle boys in this town aren't used to the juice without a little of the middleman taking his cut. Lenny promised that wouldn't happen, Mr. Cohen. And Lenny works for you. What can I say about Lenny? Let me think. Oh yeah, he's a putz. And he's lazy, and he's greedy, but he's my wife's brother. How can you make a cake with those ingredients, huh? So how is that my problem, Mr. Cohen? Well, kid, the only way we're going to be able to make this work is to do some repackaging. We need to get the dope out of those dinky little cardboard boxes. Surrettes. Yeah, surrettes. Right. Put into a big vat to be watered down. Ich möchte Sie nicht mit Chemie langweilen, aber so funktioniert das nicht. Sie werden wahrscheinlich noch... Okay, listen, I want to buy you out, kid. I'll offer you 50 grand. Hey! You don't like my offer? Nem, igazából bazd meg. Hello. Sheldon kid? I think I want him dead. Jó, oké, most már kiléphetek ebből a szarból végre. Légy szíves. Lehet, hogy balagér gombot nyomtam a jobb helyet, ezt azért nyitotta el még egyszer. Akarom még egyszer megnézni. Talán azért, hogy legalább el lehetne nyomni, bazd meg bármi, de nem. Na, jöttünk. És hogy beszélgessünk egy jót. Szanyja, hogy hívják ezt? Hop, good, enter. Na, kezdhetjük. You ever do any work for Mark Bishop? Mainly do work for the studios. RKO, Republic, Warner Brothers. So yeah, when Bishop was doing work for a studio, yes. When did you last see him? Now I'm doing work for his next picture. Still pre-production though. Haven't seen him around here in a while.
I know you're lying, Hopgood. Bishop was here, and you know exactly what he was doing and what he left lying around afterwards. You come in here without a warrant, and now you start throwing your weight around? Jaj, de nem, egyáltalán nem zavaró, hogy egérrel kell szenvedni magad ideig. A 15-year-old girl told me how she was drugged and molested at a casting house. I found the chloral hydrate in your drinks cabinet. You give me something or I will break your fucking jaw, Hopgood. Bishop was here with June Ballard and the girl. A lot of producers and directors use this place. I'm not responsible for what goes on here. McAfee's men are looking for Bishop. We need to find him first. Any idea where he might have gone to ground? If you really tried to kill McAfee's wife, my advice to him would be to leave town. You're delivering props to Jungle Drums on 8th Street? Bishop is using that old rundown wreck of a set. That place is dangerous. But it might be a good spot to hide. What's the deal with you and June Ballard? Look, buddy, I make props. I hardly ever meet the talent unless it's something tailor-made for them, like a sword or something. You and Ballard are blackmailing Bishop. That's why he cracked. És nem tudom, hogy újra fel lehet ugyanazt használni. Tehát most megint ugyanazt fel kell használni, ugyanezt ezt az empty... Enough! I've been in your peep room, Hopgood. I've seen your smut pictures and the camera setup. You made a movie of Jessica. I found the canister. The deal is I get to sell the movies to burlesque houses and private collectors. These movie guys love seeing their cocks on screen. But part of the arrangement is I never film their faces. June had me film Bishop, and then she kept the movie for insurance. He went apeshit when he realized his face was front and center. Who has the film now? Who else? McAfee. I'm sorry, but I'm really busy with an order for a new movie. Ballard had what she wanted. Where does the money come into it? What money? Most kell mondani neki azt a csekket a 20 000-ről, szerintem. Enough of the lies. I told you I get my cut selling dirty movies. The blackmail? Oh, okay. So blackmail. Your ex was getting 20 large from Bishop. If I wanted to skim 20 from Bishop, we'd do it through the movie budget. June said she'd sell him the film once the movie had wrapped, but Guy wanted cash. He's in a cash-only business. You think I had a choice in this? That's all for now, Hopgood. We're taking you in. Phelps! Roy Earl, ad vice. Hold on a moment. This is clearly a vice case. You've been roughing up my informant? Hopgood is a vice informer? Yes, he is, Phelps, and a very important one. Look at that mug. Have you been upsetting these two officers, Marlon? So we just drop it? You do if you know what's good for you. You need to catch the movie producer before an angry husband does, from what I'm hearing. I'll be making a full report to the captain, Detective. You do that, kid. We're all very impressed with you. Let it slide, Cole. Let's get out of here. Detectives. Johnny Goldberg. You work for Mickey C. That's right, detectives. You wouldn't happen to know the guys who roughed up Mrs. Bishop earlier today by any chance? No, not us. We don't do that kind of thing. It's the husband we'd like to talk to. This is a police matter. You don't want to be taken in for obstruction of justice, do you, boys? You could try the obstruction rap, but it won't stick. We could beat that. You've had your 10 cents worth, gentlemen.
Bishop knows how the world works. Mrs. McAfee hits him up for a movie part, happens every day. But Bishop takes it a step too far and tries to rub out Mrs. McAfee. Naturally, Guy is going to get upset. What made you think Bishop would be here? We figure he might be planning a little accident for Hopgood, too. Those two guys have got some unfinished business. You let us know if you find Bishop. Guy McAfee can be a very generous man. I'm only going to warn you once, gentlemen. Stay out of this. This is a police matter. We will be bringing Mark Bishop into custody. At least he's polite. Kind of dumb, but polite. But I'm a lot less polite, you smug son of a bitch. So let me put it in ruder terms that even a pair of blockheads like you might understand. The only reason that you don't have bars on your windows already is because you're small fry. And we don't waste our time on small fry. You stay away from Bishop, and you stay away from me. Is that clear enough for you, asshole? Now run along back to your boss so we can pat you on the head and tell you what good boys you are. Most jön az autós üldözés. I don't think they like your little pep talk, Bukowski. Oh, shit! Get us out of here! Gyerünk el, baszki, el kell nőnöm mennünk. A kurva életet pont elérnek. Így. Bocsász. Akit elbasztam. Hallod, dugulj már. Na, most már lerázom őket. Vagy nem. Várjál. De bazd meg, menj már az útból. El. De bazd meg, hát most... I need to be closer, Cole. Leráztak őket? Azt hiszem leráztak őket. Zsír. Let's see him chase us now. On to the movie set, Phelps. Let's roll. És az hol van? Christ. And they say work in traffic. Hol van ez a szar? Careful. Én gondolom ki kéne jelöljem. You know how to piss people off, Bukowski. Hey, helyszínek. they're prepared to gun down cops in broad daylight. McAfee really means business. Seems like we're the only ones. Na és itt jártunk, azt hiszem, az előző részben. Let him go work on the son of a bitch. I'm about done putting my life on the line to protect some child molester. That's our job, unfortunately. They don't get to dole out the justice. Itt vagyunk. There's the slippery bastard now. No. God damn it! Most jön egy hosszú és idegesítő üldözés. Get him, Phelps. I'll cover the exit. És ez gyakorlatilag vége is van ennek a fejezetnek, és akkor ott majd tartunk és kiszületett szerintem. Amelyre lehet, hogy még addig se jutok el. Meglátjuk. Na majd éjfélkor eltávozok egy kicsit. Aztán majd jövök vissza. Talán. Itt sem nagyon van hó. Egyszer esett, de az sem maradt meg.
De hidegnek hideg van azért valamilyen. Get the hell out of here, you goddamn maniac! Bishop, that's enough! Hát ez azért van, mert hogy ugye fiatal gyerekekkel szexel, és ugye a Marklax ugyebár belemegy a testében, így sokkal erősebb lesz, új erőre tesz szert gyakorlatilag. Don't make this any harder on yourself, Bishop. Ügyes vagy, nem azt akartam egyébként, ott át akartam ugrani oda, de valami nem akart. Mark Bishop, stop! Aj, de jó, meg innen, picsába. Get the hell out of here, you goddamn maniac! We're trying to help you, Bishop. This is all a big mistake. Nem fogom tudni idén befejezni ezt az ügyet. It's us or McAfee's boys, your choice. I didn't do anything. Hands in the air, Bishop. Move another inch and you're dead. Mark Bishop, you're under arrest for the attempted murder of June Ballard and the rape and attempted murder of Jessica Hamilton. All right, now come quietly. Just don't kill me. If you found me, then McAfee's goons will too. Oh, we need to get out of here. All right, but you stay close. Any tricks, and I'll save McAfee's boys the trouble. Follow me. I know another way out of this place. Christ, detective, they're trying to kill me. Last chance to... Na, én most itt megállítom, aztán majd nem tudom, visszajövök egy olyan, nem tudom, bizonytalan időtartam múlva. Aztán, ja, addig is, hát, ja, előre is boldog új évet kívánok akkor mindenkinek. És jövök nem sokára. Intézek telefont, meg egyebek, meg mit tudom én.
kint durogtatnak, mint nagy fatera bableves után. Nézzünk, ha a videó. Hoztam kaját. Eszek ezért. Virslit. Nézzük, ők meg Ferinek a húpját megint. Hogy hívják azt? Ezért. Jó volt a neve. Itt van, megvan. A következő vendégem szeretné, ha a férje végre meg... Tímea. Tímea, mit kell bevallani a férjének? A férjem ismer a Marika nevezetől egy sógornőmtől egy kislányt. A férjem a Marikától, amit ő azt mondja, hogy zövéje a kislány. Ki mondja? A Vendel. Ezt a régebben a kislányt szózták és tagadták, tudja? Tagadták. Ez egy picit. Hát most itt van velük 2 hónapos. De hát mit kell bevallani a férjének, ha ő most azt mondja, hogy az én gyerekem? Hát a férjem meg azt kellene bevallani, hogy bevallom, mert az enyémé. Én csináltam. Csak... De ő tagadta, hogy neki bármilyen köze lett volna a sógornőihez? Hát nem tagadta. Ha nem? Soha? Soha. Soha nem tagadta. Tehát ő azt mondta, hogy igen, vállalom, nekem kapcsolatom volt ővele. Igen. Ővele. Igen. Csak itt az a kérdés, hogy ez a gyerek csúnya vagy sem. Ön mit szeretne? Én? Aha. Vibrátor! Ön mit szeretne? Én? Aha. Én azt szeretném tenni, hogy Tehát ön akar a párjával megszakítani a kapcsolatot, igen, vagy azt szeretne, hogy a párja szakítsa meg a kapcsolatot a sógornőjével? Hát, inkább én velem szakítsa meg a kapcsolatot. Őket hagyom úgy, hogy vannak. Már nem szeretne együtt maradni férjével? Nem. Nem. Ez magának nagyon fáj, hogy itt megcsalta őt? Persze, hogy fáj. Hát nekem az is fáj, hogy ugye nem akar velem egyáltalán közösülni, se foglalkozni. Én hiába meg őt, ha engemet nem akar meg... Jó, én kíváncsi vagyok, hogy a sógornője mit szól ehhez. Hát, én is kíváncsi leszek rája. Jó? Jó következik. Mária. Büdös! Itt a sógornő, kérdezzem meg, hogy mi a helyzet. Te kis... Nem félek! Egyenlített? Rám félteted a férjed, amikor nekem nem... Szerintem jöjjön a Vendel, tőle kérdezzük meg, jó? Mert itt nem üvöltöznek egymással. Kíváncsi vagyok, hogy Vendel mitől ennyire népszerű. Azért nagy bottal járok. Most a férje következik. Rendben? Vendel. No, tessék. De nem te ez a kislány? Én tőlem miért volna kislány? Köszönöm, hogy velünk tartottak. A viszontlátásra. Miért mondtad nekem, hogy a kislány térd, mert olyan bancsi, mint te vagy? Azért dolog, bancsi, mert a férjem is bancsi egy kicsit. Miért mondtad egész nap, 2 hétre mondtad, hogy a tiéd a kislány? Mert féltett állandóan rá, hogy miért húzolok ő hozzája, a Marihoz. Hát egész nap
becsüngesz nála, akkor miért? Miért voltál vele az erdőben? Gyerekeket. Fáj! Még egy hétig voltál vele a lakásban? Fáj voltam, így van. Hárman voltál vele szívtunk a fájé? Voltam fájé sajtónőmmel. vele. De mit kérdezte a magadról? Hát miért? Úri ember vagyok. No, tőled van Hát, az kicsit állány. messze van az. Aki így beszél, az nem úriember, az... Hát Jóska bátyám, azért messze vagyunk a úri embertől. Ki magát? Hát ne tessék itt szopni engem Jóska bátyám, mert ezért nincs igazságát azt mondnak, mert... Józsi bácsi! Nem? Józsi bátyám, ő csalt meg engem. Megcsalta férjét, vagy nem? Meg! Megmozgatott meg. Miért? Azért, mert ezt mondta róla, hogy tőle van a kislány. Tőle van a kislány? Én tőlem nincs. Na? De maga nagyon ügyesen csinálja, őket gyanúsítják, közben Ja, és félre megy. kiszítek előtt én hozzám. Józsikám. Bizony, mert tudja, miért? Jó, állapodjunk meg abban, hogy legyen nekem egy nevem. Anyádat. Itt maradjunk a Jósi úrban, jó? Jósi úr. Gyakoroljunk? Jó van, Jósi úr. Jó. Na, akkor mi a helyzet ezzel a családdal? Most kinek van félteni vagy féltékenykedni valója? Neki. Hát, Nehéz volt a kérdés. én nekem nincsen, megmondom úgy, hogy van, tényleg volt, megmondom, nincsen nekem. Napra napra hagyja, hogy tőle van a kislány, megmondom úgy, hogy 100, nem tudom ki előtt megmondom, mert mám is mondta, hogy a kislány be a buszba, és Jó, állapodom. azt mondta ott, hogy a kislány tiszta ő, mert bungee. Hát a öcsém is az. A öcséje is Az anyádom is telít. Miért te nem vak vagy? A te anyádat. Figyelj Te rá! anyádat. Nem lehet azért azt, hogy ön más. Az, hogy én gyerekszerető vagyok, mert imádom a gyerekeket. No. Én meghalok érted kis gyerekeké. Megmondom őszintén. Szép kis aranyos. Hogy így, tehát úgy, hogy nem igaz. De akkor velem mondja meg nekem azt, akkor én velem testvének miért nem foglalkozik? Az egy másik dolog, várjon. Tehát ön elfogadja azt, hogy a Vendelnek gyerekek miért hogy azért mondta állandóan azt, hogy jó, az én gyerekem, de maga állandóan csúnyád. Hogy csak bosszantani akarta magát. Húzgát kislány. Az erdőben, igen, húzott állandóan, hogy féltékelek, teszlek, még minden. Bajok vannak. Így van, így van. Így van? Így. Ezt a házasságot rendbe akarják-e tenni, vagy nem? Nem. Nem. Miért nem? Akkor de. Vissza akarja kapni a férjét, vagy nem? Egy pillanat, Jósi bátyám. Mondja. Hát vissza. Vissza akar kapni? Vissza. Akkor mit kell csinálni a Vendelnek ahhoz, hogy itt ne legyen feszültség? Majd tőle is megkérdezem. Az, hogy meg. Önök akarnak-e egymáshoz visszatalálni, vagy sem? Jósi bácsi, akarok akarok egy-két gyerekeket. Akarok. Fúj. Most én a nem kell neki, vagy én kellök neki? Kérdezze meg tőle. Most neked mi kell a vagy én? Te. Én kellek? Te. Nem Jó. a pénzed, biztos. Jó. Vissza a zsebbe. Jó. Mióta élnek együtt önök? 12 éve. 12. És 12 éves házasság ez? Igen. 12 év házasság. 12 éves házasságot Igen. ilyen hülyeségek miatt akarnak felrúgni? Hát. Maga meg nézze. Igen. Ha az ember úgy érzi, hogy féltékeny a párja, meg kell a pártal. Hiába nyugtatom meg. Korrokám, hova mész? Már megint mész csajozni, meg így úgy. Állj meg, hát nem vagyok én szoknyaőrző. Így van? Világos. Köszönöm szépen. Josi úr. Visszafogadna a férjét? Vissza. Jó. Akkor szeretik egymást? Igen. Én szeretem őt. Akkor miért féltékeny én? Várjon. Szeretem. Ön szereti a feleségét? Szeretem. Felrúgni? Hát. Jó. Ha meg a gyerekeket. Akkor mondja meg neki. Így van? Világos. Köszönöm szépen. Josi úr. Visszafogadna a férjét? Vissza. Csába, mi van oda írva? Szabad. Kámzért. Visszafogadna a férjét? Vissza. Jó. Akkor szeretik egymást? Igen. Én szeretem őt. Akkor miért féltékeny én? Szeretem. Ön szereti a feleségét? Szeretem. Felrúgni? Hát. Jó. Ha meg a gyerekeket. Akkor mondja meg neki. Meg a gyerekeket. Hogy szeretek. Tiszta szívemből. Tessék. Tiszta szívemből mondom. Ahogy ne szeretném? Hány év után
Josi barátom. Mit üzen annak a kislánynak? A sógornője és sógorának a kislányának mit üzen? Imádom a gyerekeket. Sex, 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 Tudnak megbocsájtani egymásnak? Hát most már tudunk, mert most már itt kimondta magát. A nyilvánosság előtt, a világ előtt. Hogy megcsalt engem. Akkor legyünk most őszintén. Igen? Ön ez alatt a 12-13 év alatt soha nem csalta meg a feleségét? De, megcsaltam készet. Anyádat! Mondjuk ki ezeket a dolgokat, nem szabad félreérteni, hogy most mindenki mondja ki, hogy ki hol hibázott, milyen rosszat csinált, miért nincsen jegygyűrű? Anyádat! Jóska bátyám. Kicsit hangos, nem? Így van. Kicsit hangos ez a videó. Van meg. Most te vagy. Luźna Maćka, luźna Maćka, luźna Maćka. És ami értelmes? Elbaszol. Akkor nem... Ó, Peri. Peri. Ez ugyanaz. Bazd meg. Mi a fasz? Nincs is több pálya, mi a fasz? Mi? Ennyi lett volna ez a játék. 3 pálya. Miért van 3 pálya? Vagy csomót kaptam Flex-től most. Volt? School az még nem volt. Az nem volt szerintem. Akkor azt benyomom. Benyomom. Benyomtam nagyon. Ki az, aki beszél? Egy hangos nem ismerek fel ebben. Szétnyomtam ezt a pattanást, látom, hogy meg akarod nyalni. Hát még szép, hogy meg. Hát még szép, hogy Griffin. Mozdulni nem bírtam a röhögést. Tudod, ezt a hangja? Ó, mi ez? Ez nem tűnik schoolnak, vagy ez az, de ez lehet, hogy az. Hát nem magyar iskola. Ja, akkor nem lesz szar. Ez iskola. Ez egy iskola. 32 oktáv. Ez 32 oktáv. Hol vagy? Budi? Mi van? Mi van? Mert vissza, per kell elmondom, mi van. Tudja, Budiban van valami. Ez gyárilag benne volt? Ja, te másik budiba vagy? Ne, ugyanabban, amelyikben te vagy. Ez gyárilag benne volt?
Tudták hova való, jól van. Mi van egy WC-be? Kula. Nem. Szar. Nem. Fos. Nem. Kefe. Ha már jellemző erre mindegyik, amit most elmondtál. Szivacs. Nem. Ne sivacs a WC-be. Olyanra gondolom, hogy szar és él. Baba. Úgy van a pálya megcsinálva, hogy egy baba van az egyik WC-ben. Akkor az jó pálya. Imádom. Ők tudták mi ez szar. Hát én nem találom perkelét, úgyhogy most azt fogom csinálni, hogy szépen megfogom magam, eljövök ide, és azt mondom, hogy sa! Nem mersz megint ugrani együtt perkelet. Hú, ott mennyi minden volt! Azonnal meghaltam, amit oda lőttem. Gondoltam, hogy ott vagy. Persze, gond... Ja, jövök. Na, hát vagyok. I am back. Bekajáltam, bepiáltam. Jöjj, így mi.
Megittem egy fél pohár pezsgőt, úgy bebaszom, mint a kurva élet. Na. Oh. Mi a fasz? Miért játszotta ezt a videót a háttérben? Milyen szándékkal? Hol jártam én? Mi a fasz? Back the hell down! Au, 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 hangos. Au, bazd meg, mindig hangos. Hogy kell, ja. It's this way. McAfee doesn't make the rules. You hear me? Kill them for God's sake! I don't want to die! LAPD, you're making a big mistake. Ja, azt kellett volna felrobbantani. Ezt múltkor is elbasztam. Múltkor se esett, hogy ezt kellett volna felrobbantani. Ezt fel lehet venni? Oh yeah. Stalker egy jó játék. Sose játszottam vele túl sokat. Nagyon keveset csak, de amennyit játszottam vele, az jó volt. Végig kéne valamikor tolni. Hogy? Mit kell? Kill a cop, and it's the electric chair. Hol van? Á, nem, nekem másik a... Ott az volna. Ja, erre szerintem. Nem tudom. Nem lehet erre menni. Mi a picsa? Itt van valami létre, vagy valami, ami lement. Esetleg, vagy nem tudom, már nem emlékszem erre a részre. Hol van egyáltalán a faszi, akivel jöttem? Ez is eltűnt, mint a... Itt van. Hallod? Ja. Oké, megvan. Milyen? Hol? Ja. Megvan. Nem, nincsen, nem végtelen először. Mit? Hol? Ja. Follow me! Most fogyott el először. Ha befekete-fehéred, gondolom, akkor halok majd meg hamarosan. Vagy csögörtő vagy be vagyok basra, mint a kefekető. Jó, meghalt. Vagy nem? Van még valaki? Nem hiszem, hogy bárki. Ott van. Mindig élsz? Mi a fasz? Azt hiszem, kiírtalak.
Gyere elő! Nesze, sem meghaltál. Add ide a fegyvered. Q mint Q. Q mint az O, aminek van egy baszás az egyik sarkában. Ez milyen érdekes fedezékbe vonulás volt. Remélem jókat ölök. Azt hiszem igen, talán. Ugye? Az velem van? Szerintem az nincs velem. Azt hiszem. Nem, azt hiszem meg van. Ja, még egy van. Hello! Meghortál. Na és itt van vége ennek az ügynek. Film producer, an all-around piece of shit, catches a fast ticket to Quentin for stats, rape, and attempted murder. So he gets to spend the next 15 years playing sissy instead of sticking it with girls. That is justice. Capital J. Felt such a reputation, I'm not going to be able to hold on to you anymore. You're getting promoted. Go on, get your new assignment. Good work. És ezt beszéltük Eddel, abban a videóban, ami ugye elmaradt, mert letöröltem, hogy milyen érdekes a ruhája ennek a faszinak, ez az öltöny mennyire kurvára nem stimmel valahogy, egyszerűen nem. Csak nézzétek meg jobban az öltönyét ennek a faszkalapnak. Miért olyan a nyaka, miért olyan a karján, miért ez az öltöny is szar. Nem kellene nekem olyan egyszar. You'll like this place. A lot of movie people hang out here. You like jazz, Cole? The hopheads love it. Sure, I guess. Big bands and swing I can understand, but this bebop palaver? How are you supposed to dance to that? This is Phelps, Leroy. Be nice to him. You'll like this place. They treat you right. Like a table. What do you think we want to do? Stand at the bar like chumps? I'll get a table ready for you. Don't look so happy to see me, Alphonse. I might get the wrong impression. Cole, this is Alphonse. He's a French Negro from Africa. Can you beat that? The Congo. Pleasure to meet you, Alphonse. Is Elsa singing tonight? Yes, she is. She has the next set. Come on, Cole, you can meet Elsa while they're fixing us a table. You'll like her. She's something else. Maybe another night, Roy. She's pretty beat up about it. Get your hands off me. Don't ever tell me what to do or what not to do, Alphonse. You got a nice club here. Don't spoil it. You will follow me, detectives. Just through the door. Was my only real friend, Harlem. We went through it all. You realize what he did to me? Of course I do. You have no idea. You said it was construction work. It was an industrial accident, Elsa. How can I be held responsible? Elsa, are you going on? Louis, for God's sake, he was my best friend. The only man who ever loved me without putting his hands on me. Hi, Elsa. Here's someone I'd like you to meet. Cole Phelps, war hero and crime fighter extraordinaire. Why would I want to meet another fascist from the LAPD? Sorry about this, Cole. What an evening I'm having. First a Negro puts his hands on me, and then this. Who do you think you're talking to, you German junkie whore? Don't you ever forget your place with me again. Do you hear me? Evening, Doc. How's business? Sanguine. Louis, help me here. I'm gonna have to give her something before her performance. Blow it off, Cole. These artsy-fartsy types always get a little flighty. Meet Dr. Harlan Fontaine, doctor to the stars. Mr. Fix-It to the mental wreckage of Hollywood.
So what about that drink, boys? Megint megkaptam. Ja. Semmi más. Gépjárműkár 2700 dollár. Megakadt a számláló 420-nál, aztán tovább ment. Jó van. Na, így bezárva. Meg is volt akkor ez. És akkor ugye jön a következő, ami... Fú, azon most ez visszarakott engem ide. Ki lehet választani ezt az ügyet? Egyáltalán, vagy hogy van ez? Azt ez németül van. Azt mondja, hogy nem lehet. Na, ez egy probléma. Mi is? Mi a neve ennek? Az is lehet, hogy újra lehet vagy kezdeni az egészet, nekem az kellene. Azt mondja, hogy a vörös rúzsgyilkosság. Hát olyan nem volt itt. Nem tudom, hogy fogom én ezt folytatni. Ajaj. Nincs itt. Hát ez csak annyit értem, hogy javítottam meg. Ezért. Na jó, hát akkor... Új, az mit csinál? Ez rögtön kezd egy újat, vagy kérdez valamit előtte? Megnézem, hogy újra lehet az egészet kezdeni. Bazd meg, nem ebbe akartam belemenni. Hanem úgy jöttem, hogy az egész ügyet újra kezdeni, amit belekezdtünk ebbe itt. Pedig ezt úgy kellene. Hogyha nem fogom tudni folytatni, akkor kész, ennyi vége a végigjátszásnak, nem tudom folytatni. Mivel kihagytuk ennek az ügynek kb. Felét másképp. Szóval... Ez így nem folytatódik. Újraindítás. Most minden esetben gondoltam, hogy újra kezdődik. Akkor lehet, jó van. Akkor innen folytatjuk. Másnak se tetszenek a nők ebben a játékban, úgy néz ki. All right, gentlemen, take your seats. Let's get this over before lunch. Clyde Rose of the homicide squad has decided to take early retirement. We will all miss Floyd and the steely edge he brought to his police work. The department has arranged... Biztos vagyok benne, hogy ez a fasz is skót, nincs az Isten, hogy ez nem skót. Tökre úgy hangzik, mint a Tokarage Driver 2-ben az a faszi, aki segített neked. Floyd's departure leaves a place at the top table, and the chief has seen fit to promote Cole Phelps from burglary to the homicide desk. Stand up, Phelps. Take a cheer. You're in the major leagues now, Sonny. Rusty Galloway, a fine lawman of the old school, will be taking you under his wing. Your first case is the murder of a woman, found last night and bearing all the signs of the werewolf. Get out to the scene, lads. Ez most már gyilkossági vagyunk. Gyilkosságiak vagyunk, És új autónk is van. What happened to Rose?
Parker wants the chief's job. Word is it's either going to be him or Thad Dean. So they're both clearing the decks. Where does that leave you, Galloway? Leaves me saddled with a chump like you, Phelps. I didn't ask for you, and I don't want you, so keep it to yourself. See if you can learn something about seeing how a real cop operates. What did he mean by the werewolf? Medallion. The Daily News came out calling him the... Hey! Bocs. Medallion. The Daily News came out calling him the werewolf killer. The Examiner came up with the Black Dahlia. We any closer to catching him? Not a chance. 6 months and hundreds of guys running down leads, and we got nothing. You don't think this has anything to do with it? No, I don't. 90% of murders are domestic, Phelps. Some guy gets into a beef with his wife, he takes it too far. This will be the same. But cutting someone in half and leaving them off the sidewalk, that's a one-off. Why so many women this year? Because of the war. You should know that. Oh yeah. Guy gets to kill people every day in combat. Comes home, he's expected to take lip from his wife. What do you think's gonna happen? Itt vagyok. It's that simple. Jöttem. Vigyázz, vigyázz. Ó, vigyázz. Itt vagyok. Vigyázzatok, majd megjöttem. Észventúra, állati nyomozó. How about a scoop for the Examiner, Galloway? You could use some good press. Another tramp, another message. Is the werewolf back in business, boys? Do you have a mother, asshole? A sister? How about showing some respect for this poor woman? Let us do our job, and Detective Galloway will give you a statement later. He's good, Rusty. He even sounds genuine. That's Phelps, guys. The war hero. Defending the honor of murdered humps. They're used to it, Phelps. Moving along, guys. You got your pictures, you got your headlines. Now scram. Meg kell válaszolni? Vizsgálni egy hölgyet. Akinek valami súlyos fakviszkáló balesete történt. Annyira sok jó dolog maradt ki a videóból, hogy hihetetlen, például ugye az előző is, ugye, hogy beromboltam oda. Az is ugye kimaradt, most próbáltam kicsit megcsinálni megint, de nem lett olyan jó, mint akkor, ugye? Hát ez van. Working neighborhood, some trouble, but nothing like this. It's known locally as the Moors. You were first on the scene? Yes, detective. No one's disturbed the body? No, sir. We cleared out them vulture reporters so Pinker and the coroner could work. Mit keres ez a mókus a vaginájában? Hát akkor nézzük meg ezt a testet. Hát ugye már is látható rajt, hogy nincsen ruha rajt, tehát lehet beszélni vele. Brothers, Phelps, you make homicide? Looks like it. Galloway has been making me feel welcome. I bet he has. Has the scene been secured? Trome and Houlihan saw to it. The victim's personal effects are still where they fell. Cause of death? Could be the head injuries. She has been badly stomped. The cuts look Jeez. superficial. I'll know for sure in an hour. Hozzám jössz feleségül. Hozzám jössz feleségül? Hát nézzük, hogy hozzám jön feleségül. Hát úgy néz ki, hogy úgy látszik rajta, hogy nem tudom miért nem akar, de hát... Nem így, megint csak visszautasítottak, hát akkor nézzük, hát... Bazd meg Feri! Bazd meg te Feri! Igen, hát így van. Hát nézzük, hát... Igen, hát gyűrű. What about this wound on the finger? A ring, most likely. I assume it was taken post-mortem. Előléptettek gyilkosságira, így már nem az utcainak vagyunk, vagy ennek vagyunk a tagja, tehát új társat kaptunk. Hát te úgy látom, hogy mindent megvizsgáltam, úgyhogy ennyi, hát akkor már menjünk. What does the writing on the victim mean? BD, Black Dahlia, text? Your guess is as good as mine. Could be something to it, or it could be the killer's trying to throw you off the scent. Either way, I'll run tests on the lipstick. Any idea of the time of death? From the temperature, I'd say after midnight.
I'll confirm with you later. És ezt csinálgattam állandóan, hogy így átlépkedtem fölötte. Meg lehetett olyat is, hogy futsz, és akkor így... Kicsit se hullagyalázol. The victim's back. Looks brand new. Can't be the one used on the body. Ott egy csomó cucca retikülbe, és csak egy kibaszott rúst néz meg, és semmi más. Meg akarok fésülködni valahogy. Nem tudok, nem úgy működik a kezem, mint hogy akarnám. What can you tell me about the shoe prints? Men's size 8. Tinker lifted impressions for me to compare back at the lab. Oké. Itt is van valami nyom. Nézzük. Na, vizsgáld már meg. Looks like some kind of puzzle or parlor game. Várj csak. Ez Afrika. Dél-Amerika. Bamba Club, the Bamba Babylon. The Bamba Club? Why steal a table lighter? Ez nagyszerű. Na, mindent megvizsgáltam. Azt hiszem. Fel még nincs még valami? Nem, nincs semmi. Menjünk. Csá! Soha. Arról ugró voltam a... Figyeled, mit tudok? Keménynek. Ugró voltam ugróiskolába. Kapja a tudsz! Á, picsába! Várj, még valami nem néztem meg, mert itt van még büntet helyszínen, még kiírja még mindig. Why not follow up on the bomba? Puslén. I could use a belt. Még valamit nem néztünk meg, mert akkor már nem, ki lenne húzva szerintem, ha csak nem még vissza kell jönni, vagy ilyesmi. Találtunk itt még valami extrát. Még valamit nem találtam meg a nővel kapcsolatban, mi a picsa? Mert mindig izél. De mi a fasz nem találtam meg? Hát... fején esetleg. Ja, aha. What caused the blunt force injury to the face? Could be anything from a baseball bat to a lug wrench. I'll have more details after the autopsy. Oké, meg vagyunk. Most már megvan, mehetünk a bombába. Hol van? Na most már nem kap el. Nem kapsz el, köcsög. Hol vagy? Nem kapsz el? Az igen, ott ugrál. Hogy csinálta azt? Átsétált ezért. Nem kapsz el, nem kapsz el. Nem kapsz el. Nem kapsz el, nem kapsz el, nem... Jó vagy? Mindegy, menjünk ki. Bamba Club. Calm down. Eltaláltam az autó. We can't rule it out. We need to work the evidence. You'd love that, wouldn't you? Big head behind the wall. All over the decade. Been working evidence for the BD case for 6 months and got mixed. There's a difference, Rusty.
Oh, yeah? I just started working it today. Okay, hotshot. Nem én voltam. More likely. The werewolf comes back around, leaving us a note on the corpse. He clearly has a thing for power. Power over women. Why not power over the police department as well? You finished those. A guy opens his mouth again. Mi bazd meg? Nem! Au! Au! Oh, there. Jó, oké, aztán nem haltak meg talán. Remélem. Mármint nem az miattuk, hanem miattam. Finished those. A guy opens his mouth again after 6 months of scheming. For some opportunist who's been reading about the BD figures, he'll rip off the MO and get himself a freebie. That's not totally fantastic. Well, the Examiner and the Daily News might be good at coming up with monikers. Terrible for police. There's a reason we didn't get the son of a bitch after the short murder was them, locusts. Where do you think the werewolf killer is now? Dead by his own hand, stationed somewhere else, in forces. Megúsztad. Another town, Éppen csak. another country, who knows? So Phillips, I understand you want to turn this into a big case, but it doesn't work like that, right? A case will come and find you. You can't make it something it ain't, understand? So you don't think the werewolf has continued to operate in the Los Angeles area? No chance. We'll have found him. De valóságban nem 1940 valamennyi van vaját, szóval ezt is vett figyelembe, hogy kicsit régen játszódik, és még itt bálnazsírral kenik az arcukat. Tocktajgos. Mamba Klub. Hello. Gentlemen, what can I get you? Phelps and Galloway, LAPD. Were you working here last night? Yes. How can I help, officer? You can start with your name. Garrett Mason. You're the regular bartender on nights? I'm a temporary barmaid. I work for an agency. I fill in at bars across town. Do you remember a woman who came in here last night? 5'7", about 110 pounds, blonde hair, about 40 years of age. You mean Celine Henry? Yes. Do you know anything about her? I don't. But the owner, Mr. McCall, serves her most nights. Would you like to speak to him? I would. He sits at the back of the club. Wears a hibiscus. You can't miss him. Is there anything else? Ott van hátul. Szerintem hazudik. Pour me 3 fingers of rye. You ought to meet Joe's buddy. It's nice. Where's that guy? Hello. Detective Phelps, LAPD. We're investigating the murder of Celine Henry. Do you know her? Celine? Christ. You going to pay for that? Sure I know her. She and I and Jacob, her husband, we go way back. She was here last night? Sure, she's a regular. Celine was a lovely woman. Gyanúsítottat az áldozattal látták. Was Mrs. Henry here with anyone last night? Not at first. Celine already had quite a head start. And she attracted attention? Certainly. A few gentlemen became very enamored with her and her stories. One guy in particular. Miért hazudna? You know him? No. He's been in a couple of times. Did they leave together? Yes. At around 11. If it helps, I made the guy's license plate. Sam is taking me to Palm Springs for the weekend. So, how did you turn? I think this could be a great help, sir. Thank you. A waitress. I have a spoon. Jó, most már el lehet tenni, most már elrakhatod. Mrs. Henry appeared to be missing a ring, torn from her finger, but not her wedding finger. Celine always wore a red garnet ring on the large side. Larger than life, like Celine herself. Did she have it a long time? Sure. Since way back in her flying days. Did her husband buy it for her? No, it was before Jacob. Hazudsz, milyen izény van.
Utolsó testen. Bazd meg FD-snek. Szipőnyom. Tankot elgyek azt a síros. Meg még egyszer. Azt mondja, hogy úgy hiszem, ez a segítséget, hogy ez Henny közéről eltevettek a gyűrűt, nem a gyűrű súlyáról. Szerintem adom hordott egy piros keves gyűrűt, elég nagy volt előről, akárcsak szerint maga. Még utolsó hát igen, mióta előtt. Feljövette neki? Nem. A Jacob előtt maga. Hát én nem tudom, szerintem... nem hiszem, hogy van bármi izém, úgyhogy... I think you know where the ring came from, and I think you're gonna tell me. Okay, I bought it years ago. I carried a torch for Selena those days. Guess I always have. But old man never knew about it. Férj ismerete. You know the husband? Sure I know Jacob. He was in the Corps. He met Celine on a furlough and married her when the war was finished. He put up with a load of shit. Do you think he killed his wife? No. No, not in my opinion. Nem tudom, mit mond. Habár... Kicsit... Ajjaj, idegesnek tűnik egy csöppet. Ajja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 j
még egyszer? Annyi, hogy... Solt a fejed, igen, ismertem Jacobot. Serelőben szolgált szerint. Kimelen nevé alatt ismertem és elvettem őt háború végetért. Hát én nem tudok, hogy... Hát én most... Nem tudom most... Hát, hogy használok egy intuíciót. Nem vagyok ebben most biztos. És ha az igaz megy el, akkor felgyújtok valamit. Az meg! Picsába. So if it wasn't Jacob, then you probably let her out of here with the guy who killed her. How do you feel about that? Stow the attitude, will ya? I tried to get onto Jacob. I rang him up. Asked him to come pick her up, like usual. But he refused. She picked some night to push him over the edge. I rang him back around 11:30, but got no answer. Thanks, Mr. McCall. Big help. One more thing. Would you have an address for Celine? 142 North Union Avenue. God knows I had to send her home in enough cabs to remember that. Na, viszlát. Hello. Csá. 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 Viszlát. Viszlát. Hello. Mentünk. Gyere, menjünk. Hey, what's the hurry? My stool was just starting to warm up nicely. Köszönöm. Megjavították az autót. Ez az. Zsír. You find the booze helps you get through a working day? Sharpens my investigatory instincts. A smart lawyer might use that to throw out anything you collect today. A smart man might know it's unwise to stand between the patient and his medicine. As long as you're not falling over, Rusty, I'll let it slide. That's mighty kind of you, fellas. You know, you picked the wrong job with a healthy thirst of vengeance. We owe it to this city to do the best we can in this position. As homicide detectives, that responsibility is all the more serious. Always the politician. It's not political, it's practical. Az meg! Mi az a baj? De hogy fog? Már rég megöltem valakit. Nem fogok már megölni senki. Egyszerűen csak egyet öltek meg. Nem! Egy minden! Yeah, well, if only you'd been there, choir boy. Teddy Short be alive, the Japs would have spared Pearl Harbor, our ancestors wouldn't have tasted the forbidden fruit. Minor syntactical error, Detective Galloway. I never claimed to be able to prevent crime. I only suggested a proficiency in solving them. Guess that's...
Azt mondja, hogy... Na. Ne fasz össze vannak az árva. Worse than I could ever have imagined. KGPL to any Century unit. The citizen reports a man with a gun on Grand between 4th and 5th. Any Century unit identified. Itt hogy fogok átmenni? Hey, come on! Minek mentem neki? Azt mondd már meg! Nem lehet itt felmenni? Ne bassz már fel, hát... Ecsém. You know, putting the siren on might remove the element of surprise when you're hitting up. Ez gyönyörű volt. Na menjünk. Hol van ezen az ajtó? Itt van. I'll try the back door. Wait here a second. Na itt már valami nem stimmel. Ajjaj, betörtek. Side window's been jimmied. Looks like somebody's creaked the joint. Oké. Keresünk nyomokat. Fel lehet venni? Léci, venjem már fel. Tudjuk, mi van még itt. Hoppá, fel lehet lökni? Azaz, rumlit akarok okozni. Nem lehet tenni jobban. Az angolánál nem mondja, hogy tön, pedig a megvizsgálom, és még tudok olyan hangot is kiadni, hogy tön. Jaj, nem, már megint egy ilyen, ezért... Talán réget család. You said I had to go back, Doctor. Fires are cathartic. They allow you to confront your past. You said the house would be empty. Are you taking the medication I have prescribed? You said the house would be empty. I heard them screaming. Circumstances were unfortunate. My colleagues had made all the necessary arrangements. You said the house would be empty. You're killing me. The deaths were unfortunate, but you have dealt with death before. I want you to come to the clinic and we can deal. You said the house would be empty. How can I find peace? Ez az, hogy mindegyikben benne van, mindegyik ilyen átvezető, lesz a... ami fő... fasz. Annyiuk. Kulcs. Kulcs. Megpróbálom feldugni ezt a segélybe a tárcsamnak. Nem úgy reagál a kezem, ahogy akarnám. Nem tudok olyan kezdeni, el kell, hogy tegyem. Mi van még itt? Nézzük, kutassuk át az egész házat. Itt van, én ezt már megnéztem.
Anyád, ez mi ez? Ez egy hajszárító? Anyád, de durva. Ez nagyon lehet baszni egy ember. Ez nagyon állat. Ah, pezsgő. Megiszom. Nem lehet. Yes. Gyűrű. Itt a gyűrűs ezért. Tiffany? The rest of this stuff is junk. Might explain the missing ring. Oké. Tehát a gyűrűről ugye volt szó. Az egy nyom most már. Megiszom. Megiszom. Itt jön a repülő. Nem tudom meginni. Mi ez? Ez mi? Az ott mi? Azért, mert ez egy kefe, hogy mondom neked bármit? Nem azt! Teszed le! Ezt a képet nézd meg. Nem, a képet! Ja, úgy. Regular Amelia Earhart per day. The ring looks distinct. Oké. Jó. Ez nagyszerű. Jó, oké. Ennyi volt itt. Nézzük, mi van még itt. Ha lopakodni kellene, én mindenféleképpen erre jönnék. Felrúgjam ezt a szart. Igen, ezen pont gondolkoztunk. Ugye a legelsőben, amikor felvettem a fegyvert, akkor csak úgy simán kézzel felvettem, semmi kesztyű vagy ilyesmi, hogy ne legyen rajta az új lenyomatom, de mindez hogy itt annyira nem számított még akkoriban. Nincs több nyom. Mosószer. I doubt it. Nem azt adjuk. Oxidollar a mosógép is tovább él. Menj innen. Menj innen. Hűtő. If you sober up, you can find me at apartment 2, 1050 Huntley Drive. Zsír. Új nyomunk van, hallod, ide fog menni. Hallod, ezért, hogy hívnak? Haver. Obviously having problems. Speaks to motive. Crime scene evidence still weighs against it being a husband. Jacob could give us something to go on. My drank like this, you'd be feeling the back of my hand. Call in burglary and get technical services out here. I'll talk to the neighbors. Don't take all day about it, Phelps. I'll get nasty when I'm thirsty. Burglar used the pry bar. I mean, so why did you kick the door in? Think I'm gonna climb through a broken window in a $30 suit? You got another thing coming, Buster. Nem nézd meg még egyszer! Felejtsd el! Nem akartam még egyszer. Homicide, badge number 564. Requesting technical services for a suspected 459 at 142 North Union. Mi fasz? Ah, cipő. Cipő. Size 9s. Above average for a lady. 43-as. Az szép. Kártyáztak. Beszállok. Nem nézd! Hülye cipőmániák. Én is telefonálok, nem csak te ám, mert én is, nekem kell szerintem majd talán esetleg még. Jó, azt hiszem nincs több. Ah, felögtem a dobozt, ez az. Vagy nem? Ezt kirakta vissza a helyre. Na, az rakjuk csak szépen. Úgy, tökéletes. Úgy, nagyon helyes. Jó csináltad. Ah, vödör is. Ez az. Zajongjon. Úgy. Még be is lőném az ablakot, hogyha lehetne. Na, telefon. Telefon. Hol van a telefon? Hol használtad? Itt van. Várjál. Itt kéne lennie. Hol? Mi a fasz? Van a telefon.
Hol a telefon? Ja, lehet, hogy másik oldalon. Itt van. Mit? Telefon. Hol? Nem látom. Ja, itt van mögötte. Beragadt! Az meg... Jó, azt hittem, hogy ott ragad, az meg. Ezt kezdhetem előre az egészet. Operator, message for KGPL. Putting you through now. Cole Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? I need a registered owner on a license plate, 2boy8899. Kettő Béla 8. Detective, I'll need to contact the DMV. Shall I relay Az ott any egy boy? details via KGPL? Boy. Please. Thanks. Haló? Itt nem én voltam. Segítség, nem, betörtek, de nem én voltam. Mi csak, vagyis hát mi is betörtünk, de nem én voltam, csak úgy utólag jöttünk be amúgy, de nem én voltam. Ezért volt az, köztünk szólva maradjon, hogy ez volt az a társam. Ott cigizik, meg ivott is ma. Na mehetünk! Kusseljen, ne dudálja, mert oda baszok. Nem látod, hogy nyomozó vagyok? Na menjünk! Ó, bazdmeg! Nem számítottam. Bocs! Eszednél vagy? Calling all cars. Citizen reports officer needs help. Shots fired. Officer down. 6th Street and Lindley Place. 6th Street. Vigyázzat! Hussá! Itt felmegyek! Levágom az utat! Irányításom alatt tartom a helyzetet. Menj fel! Menj fel! Majdnem fent van a kurva anyját! Ez az! Gyerünk! Kurva Isten, miért nem megy fel? Hát mennyi kell még? Bazd meg, mi? Gázfröccsöt adsz, az fent vagy, hát a faszom. Menj fel! Kurva, hát ilyen nincs. Hát beszarok, hát ilyen nincs. Na jó van, hagyjuk a faszba. Azt nem lehet áttörni? Hát de... Miből van az? Na, megjöttünk. Okay, we're going hard. Follow my lead. You Jacob Henry? Yeah. Who's asking? LAPD. Who's asking? Who's asking? Arrest for the murder of your wife, Celine Henry. Murder? Celine? Save the dramatic. Maga Jacob, visszaven ki? Igen, ki kérdezi? Ki kérdezi? What the hell are you talking about? You come in here, you tell me that Celine is... Take a seat, Mr. Henry. We're gonna have a look around, and we'll talk. Jesus, I'm sorry. Na, maradj itt, én majd körbenézek. Itt van valami. Mi ez? Alkoholizmus. Alkoholizmus nem egy betegség. Felraktam a lámpát, pedig pont akartam még visszamenni, hogy felrakni, mert felraktam. De felrakni dolgokat. Rá ezek is fasz.
Nem lehet. Ah, micsoda. Köszönöm az ajánlatot, valamit tenned kell a feleségemmel. The oldest problem there is, what to do about the old lady. Oké. Ah, meg lehet tenni? Leülök ide kajálni. Itt van egy kis sült csirke. Meg rizs. Vagy ez csirkepaprikás, vagy mi ez? Azt tudja, hogy ez kenyér? Tököm is, nem tudom. Túlzottan pixeles a kaja. Baseballütő. Ezzel csapatták agyon a nőt. Dehogy nem, ezt keressük el, ez... Ja nem is ezzel csapták jövőt, ezzel valami szarral, valami fém tárgyal. Bepakolni készült valaki. 41-es cipő. Tudtam! Nem, 45-ös. Bázd meg, akkor nem tudtam. Azt hittem, hogy tudtam volna, hogy nem tudtam. Teszed be! Egy másik alap fel lehet venni? Nem. Bázd meg akkor. Hé, nyitva van ez az ajtó. Mi az? Ja, itt jöttünk be. De jó nyomozó lennék, bazd meg. Hálad, én lennék elég jó nyomozó a világon. Zárt ajtó, meg se nézem. Minek? Minek nézem meg? Igen. Feleség. Bízok benne. Megrúgdosom a lámpáját, adébb teszem úgy. Ja, oké. Ne beszéljünk. Beszélnünk kell. Hello. Az áldozat cselekedetei. So who could have killed Celine? Where did she go last night? A bar, I suppose. Look, I don't know. Hazudsz, öcsém, milyen cuccai van ennél, csak... Írásatesten, hiányzó ékszer, hús, bambakában gyújtó, ampatár, egy férfi alibije. Szerintem csak kétségbe vonom. We get the impression that Celine likes to live a glamorous life. How did she end up with a hump like you, Jacob? Celine was one of the first woman pilots. She hung out with movie stars and royalty. But she came back here broke and struggling. She married a mechanic. Put a roof over her head, food on the table. Not glamorous, but the best I could do. I'm not ashamed about that. Az nem lesz jó. Elbasztam. Igazából még, hogyha elbaszod, akkor is meg lehet szerintem neked csinálni. Ennyi. Utolsó találkozás az áldozattal. Említék egy gyilkosságra. When did you last see your wife, Mr. Henry? Last night. I went to see her. We talked. Things got a little out of hand. I left. Hát a szememben nézni, ezt elhiszem neki. You don't remember what time you last saw your wife alive? Look, I'm sorry. I left. Maybe 9 p.m. Might have been a little later, but right around 9. Why did you kill her, Jacob? Things will go better if you come clean about it. That's a lousy thing to say.
I never gave up on my wife. Van valami bizonyítékunk ellene? Hát a cipőnyom az nem. Bamba Club öngyújtó, én ezt nem is tudom, hogy mit lehetne itt erre nyomni, hát az meg... Hiányzó ékszer... Várj csak egy picit, az autóját, az meg nem néztük meg. Várj csak egy picit, nem lehet felállni innen? Kurva életbe. Ez mi a fasz ez? Ez lehet esetleg? I don't believe you, Jacob. I think you didn't have the guts to do it yourself, so you had someone else do it. You want to back that up with something, Big Mouth? Huh? Itt van, ez. Ez The az. note by the phone suggests you meant her harm. You want the truth? Truth is, I was sick to death of her. I was trying to have her committed. Ez Olivia. So you can prove that you came back here after you left your wife's place. I came back here. I was here all night. Start work at 6:30. Not the going out type. Nem tetszik az arca. Ez nagyon félrenéző. Van valami tudszom esetleg. Meghol a klub tulajdonosa többször is hívta Jacob. Hát... Nem tudom, valakinek ötlete esetleg, hogy mit lehetne erre mondani? Hogy mivel tudja ugye alátámasztani, hogy ő itthon volt. Mert hogy nekem úgy néz ki, mintha nem mondaná igazat, tehát így félre nézeget állandóan. Habár... Igen, így néha így kacsingat így jobbra-balra. Ennek az öngyilknak szerintem semmi haszna nincs. Tompat rágyakozta a sérről, és hát az sem nagyon fog. Habár várjál csak egy picit, hát... Ja nem. Azt mondjuk arra lehetett ráfogni, hogy egy szerelő, autószerelő, és akkor ilyen szírszorokat használ, de... Egy csavarkócsal, hogy ütötte, hogy nem tudom, mindegy. Jó, hát szerintem rányomok egy kétségbe. So you were here, tucked up in the bed, while someone was out there beating your wife's brains out. That's all you've got? Talk to the bartender at the Bomba Club. He'll tell you he called here last night, and I answered the phone. We're still going to need you to come downtown, Mr. Henry. We can get this all down on paper, Jacob. How you got fed up with your wife and how you figured killing her would bury all your troubles. Kill my own wife? You was a lush and a tramp, and you just couldn't stand it anymore. Shut your goddamn mouth! So now you're gonna tell me you loved her? The DA goes all gooey over remorse, Jacob.
Na, legalább kapott egyet. You're not being rational. Én is kapok. Mi fasz? Call it in and get a squad car dispatched. And check for messages. Keep old Slugger here company. Hol volt a telefon? Itt van. Operator, give me R&I. Putting you through now. Legalább most nem esett le a kalapom. Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? I need a patrol unit to transport a suspect back to Central. Certainly, Detective. You have a message from the coroner. Do you wish to be put through? Yes, ma'am. Carruthers. It's Phelps. I've completed the autopsy. Several wounds to the head from a blunt metal instrument. Closest match would be a socket wrench handle. So the cause of death was the blunt? No, the blows to the head surprisingly were not fatal. Death was from hemorrhage and shock from the fractured ribs and multiple injuries caused by the stomping. Anything else? He's some kind of sex fiend. The tissues of the anus were bruised about 1/8 of an inch, but no trace of semen in the anus, vagina, or stomach. Thanks, Doc. Operator, give me R&I. Any word on an owner for that vehicle? License was 2boy8899. Yes, Detective. The plate belongs to a brown 1936 Pontiac. Registered owner is one Alonzo Mendez of 402 South Fremont Street, apartment 16. Thanks. Any other messages? Alonzo Mendez. Detective. From Captain Donnelly. He wants any and all suspects returned to Central. Interviews to be set up immediately. Got it. We're coming in. Először megyünk a rendőrkapitányságra. Watch where you're driving, you maniac! De honnan tudhattam volna, hogy ott van, amikor bazd meg balra kanyarodtam, és kurvára nem látok balra, bazd meg, mert hogy úgy fordul a kamera. Watch where you... Brother said she took a real pounding. Maybe if he had been a little... No! Maybe if he had been a little firmer in the beginning, wouldn't be in this situation now. I imagine that Neanderthal routine is a big hit with the ladies, Galloway. Women love me, Phelps. I have no complexity. They know exactly what they're gonna get. Jajjajjaj! Oké, túlélték. Még egyelőre. De nem az én hibám volt. Ő volt a hibás, mert ő egy hülye fasz. Ő akar mindig, hogy ugrassak minden, csak nem merik kimondani. De tudom, hogy még jön belőle ezt akarja. We have a firm lead, Captain. Are you questioning my judgment call, Phelps? No, sir. Good. I thought not. Jacob Henry is a sub-sister pushed around by his wife. I think with the right kind of persuasion, he might be prepared to seek absolution. Hát, hogy nem ide kellett volna összejönni. I don't think he's our man. Galloway agrees with me. Don't drag me into this. Rusty is a practical policeman. A bird in hand is always worth two in the bush. Let's liberate a confession for poor Jacob, and the public will sleep easy tonight. Nem. Run along now, Phelps. El kellett... Nem. De a faszból nem ide kellett volna jönni. Picsába. Megyek innen.
Össze még beszéljük az faszival. Menzesszel. Majd visszajövünk később. Watch it, will you? Just go easy, Phelps. Alonzo Mendez. Sound like a man who moonlights as the werewolf? Don't sound like a man I'd let my daughter in here. You've got a daughter. Spend enough time drinking, Cole, you'll find yourself with any number of things you don't know. So that's why you never sober up. Exactly. Na, melyikből lakik? 60. Mendez, apartment 16. Negyedik emelet. Vagy negyedik szint. Here, the apartment's up on the top floor. Don't bother knocking, just kick the door in. Take a look around and see what you can find. Megint ilyen kulcs. Én elnézegetem ezt a gyufát, fél órán át tette, eddig néz szét. Ó, pisztoly. Fogdassuk össze. Lelőm, hogy kell. Akkor ez nem... Tehát találtunk egy pisztolyt, ez kit érdekel. Egyáltalán nem fontos valószínűleg. Helyette itt van ez. Ezzel ölték meg a nőt. Ott van előtte egy kibaszott, véres cucc, és ezt veszi fel. Mi ez? Ez egy rúzs, ezzel írta rá, gondolom. Nem? Jaj, bassz meg az Istenem. Nem lehet, hogy ezzel csapták agyon? Consistent with Celine's injuries, and the blood can be typed. Aha, király. És akkor a rúzs az nem fontos, mert hogy azzal írták rá azt a szart. Á, na végre. Brothers could match the color and brand of the body.
Na, zsírkirály. Ja, oké. Have the murder weapon. Better get Pinker down here. Jól összefogdostam. Think these clowns are geniuses? Thank your stars you caught a break. Captain Don will begin to like you. Hey, what gives? LAPD, you're under arrest. Na. Do not lose that son of a bitch. Mondhatok volna neki, hogy ügynökök vagyunk, vagy valami ilyesmi, és akkor nem szalad el, oda megyünk hozzá, és akkor lecsukjuk könnyedén. Nem kell rögtön mondani, hogy LAPD. Vagy csak nagyon szereti mondani, hogy LAPD. Mennyire? Arcon akar csapni, vagy... Ja, lement a lépcsőn? Vagy mi? Hol a faszba ment? Hallod? Ne legyél már ilyen fogyatékos, menj már! Ja, erre ment, oké. Itt le lehet ugrani? Persze, hogy nem. Aj, kurva előre vagyok maradva, nem tudtam, hogy kell oda menni. Itt csak leugrott, vagy mi? Ja, nem. Nem csövelni. Get in and drive. Jó van. Aztán az első üldözés... Ja nem, már volt üldözésünk korábban tényleg. Hit him, Cole! Spin him out! Ezt figyelted? Ez nagyon profi volt. You're under arrest for the murder of Celine Henry. Show me your hands. I ain't saying a goddamn thing. You did a grand job, lads. Phelps, that's quite a way to acquit yourself in your first outing as a homicide investigator. It seems the city has a new and vengeful guardian. Considering the evidence against your suspect and the thoroughness with which a report was compiled, I foresee a safe passage through the Várjunk, hogy Feri már is kipróbáltjátok azt, hogy hogyan lehet bannolni embereket, ugye most modok vagytok, tehát nyugodtan bannolhatjátok Levente Andót. Erre. Hát, neked nem jutott inni. Gépjárműkkel $5361. This pain to cool the lava you pump through my veins, 'cause I'm burning up for you. Galloway. Got it, Skipper. Yeah, I'll bring him. He's my partner, after all. What have we got? New case. White female dumped in plain sight in the grass at the end of Hill Street. Hacks are all over it. Captain's trying to fend them off. Sounds awfully similar. The first rule of police work is make no assumptions until you've seen the evidence.
skipper wants you to have your newspaper face out the colony. I think I know the place where they found the lady. Yeah. Overlooks. Na, nekem ebből a játékból egyelőre ennyi elég volt, aztán majd máskor folytatom. Még belenézek esetleg pár percig a izébe a Murdered Suspectbe, de nem tudom, kezdek fáradni. Várj. Fallout New Vegas orosz? Vagy ez most mi ez? Oh. Köszönöm szépen, Cursed Seal. Mennyi helyet foglal? 6 giga. Hát akkor annyi már pont nincs a gépemen. Ja, köszönöm szépen a játékot. Majd ki fogom próbálni. Nem játszottam még vele, úgyhogy... Jaj. Ez pont kapóra jött. Na, ezt fel is telepítettem a Murdered Soul Suspectet, de se nem tudom, elkezdem letölteni a Falloutot. Mit tudnék letörölni, azon gondolkozom. Nem akarok semmit letörölni ezek a picsába. Nem tudom, esetleg a Postal 2 az hogy van nekem. Milyen, hogy van ez? Nem tudom, hogy az második magyarítva van, vagy hogy van ez, ugye alapból magyarul van a Postal 2, letörölhetem, aztán újra feltehetem, hogy kéne a hely. Nincsen magyarul. Szerintem semmit nem változtattam rajta. Letörlöm. Most úgyse fogok egyelőre játszani vele. Bármennyi tárhelyet bármikor meg lehet tölteni, meg amúgy is ebben a gépben csak egy 250 gigás vinyó van, és azért van dugig. Egy 250 gigás vinyó vannak a játékok, meg ezek. Mindenféle tucat, rengeteg sokszor van erre rárakva azért. Nem nincsen ezen egy terás belső vinyó vagy ilyesmi. Ha elkezdem játszani, akkor ezért a keveset a Murdered Soul Suspectet, aztán majd meglátjuk, hogy tetszik. Belenézek. Majd átállítom szerintem 7 OSP-re, mert az lesz jobb a Capture Card-nak. Ablakba indul, akkor jó.
Ja, én is még játszok ezzel 1-2 percet, aztán lépek fel a tő. Nem tetszik ez a sok AMD logó. Press start. Fasza. PC options. Na, előre látom, ez milyen fasza ezért lesz. Ilyen konzolport. Ja, aztán mi lehet ki... Ja, fasz. Ide, jó. Na de jó. Ezt igazítsam meg késéssel, az a kedvencem. Akkor úgy kell megigazítani, hogy közben késik. Na jó, így jól lesz, azt hiszem. $30 FPS korlát, akkor mi a picsának tesznek bele egyáltalán ilyet? Könyörgöm. Ja, 30 FPS-en megy idáig. Most már csak 10-zel. Most tölt gondolom, hogy nem tudom. Ja, 30. A serial killer is terrorizing the normally sleepy streets of Salem. This of a bell has been left at the scene of several murders over the Police to past refer to the few murderer weeks. as the Bell Killer. We spoke with the public relations officer. Authorities are asking anyone with any leads to contact the This picture of a SPD's bell anonymous from a tip calling card line. the police have yet to attach any meaning or significance to, has become synonymous And with no the link hysteria between his surrounding his victims. murder. You're saying there are no leads? No leads at all? Grow up on the streets. You start thinking you're invincible. Na van. Jó, visszakettanak, aki megy. Nothing can touch you. You never really lose. Go to arrest some freak, find out you aren't as invincible as you thought. What kind of name is Ronan? That kid stole my wallet! Time to make it official. Dad, it hurts! You steal my car? You paid a price. Roman O'Connor, you're under arrest for the assault and battery of Vincent Coulter. Guilty on 2 counts of grand theft auto. On the indictment of burglary. Grand larceny and assault with a deadly weapon. Let me take it. I can't have my sister marrying some bum, right? I do. Oh yeah, I do. No, Julia. Stay with me, you hear me? Julia. No, stay with me. Stay with me. Your family wore felonies like badges of honor. Now you think this new badge covers all that up? You're a fucking criminal. You need to slow down, man. Right? This is crazy. I didn't know better. So you actually want to die. Turn around. You're under arrest. How did I survive that? Stay where you are, dirtbag. I'm coming back up. Right to remain silent. Copy
A Fast 30 FPS 96-tal megy. 100 FPS. Nem lehet mozgatni a legedet. Kamerát. Hát ez az intro eléggé zagyó volt. Mit csinálja? Watch it, lady. Someone had to hear that glass shatter. Az ilyen videók 30 FPS-ek. De a játékmenet az nem. Get back here! Okay. Mi faszidom, valami töltőképernyő akar lenni? Ronan? I can't believe it. I can't believe I found you. Oh my God. Julia. I thought I'd never see you again. You look good. Never look better. God, I've missed you. I would give anything to be there with you. Just to be together again. What? No. Oh, no, not again. Not you. If you're not here, where are you? It's the other side of the bridge. Bridge? What bridge? Where you are is a prison. Or a bridge. It all depends on how you see it. Either way, where you are isn't safe. Do you hear me? We need to get you across the bridge. We need to move on. Move on? Is that where you are? Don't worry about me. Nem akarok linkeket látni a chatben.
life feels unresolved. I don't know. Figure that out. Now go. Julia, you left me once and it destroyed me. Please, please don't leave me again. We'll see each other again, love. Just save yourself. No, no, Julia! Don't leave me, Julia! Damn it! Hello? There's a man in the street outside the Regal apartments. Nem, ha jól tudom, mert soha nem készített bemutatókat, ő csak gameplayt csinált bemutató néven. There's broken glass everywhere and a lot of blood. This is bad. Yeah, I'll stay on the line until help arrives. Hey man, can you hear me? Lady, please. Damn it. Jó az a játék, csak kevés a gameplay. Na mindegy, én megyek. Elég volt ebből a játékból mostanra. Úgyhogy mindegy, majd legközelebb nem tudom, hogy akarok-e majd ezzel játszani, majd meglátjuk, de majd legközelebb folytatom az Noire valamikor. Na mindegy, úgyhogy ja, ennyi volt. Még egyszer boldog új évet meg minden, úgyhogy viszont látásra.